Sziasztok, én Minom vagyok, és ebben a mai videóban bakery szimulátorozni fogunk. Ennek a játéknak így felén van egy története, ami úgy van, hogy én ezt a játékot már megvettem, minimum 5-ször már szerintem, és visszacseréltem, megvettem 5-ször, visszacseréltem, ez így biztos így volt, és az előző gépen még el se indult, lehet, hogy kifagyott egyből. De most, látjátok, itt megy, úgyhogy ebből el is kezdünk egy sorozatot. Na de új játék, mert én itt kipróbálgattam a tutoriát persze. Magyarul van a játék, netről töltöttem, leírásban minden le lesz írva, úgyis, úgyhogy harcos pék. Mi legyen a neve? Lesz harcos bake, ez jó név. Ó, egyszerre több van, mindegy. Harcos bake és az oktatóanyag. Nyomjuk is. Milyen kis zene. Ja, nyom meg egy gombot, jó mindegy. Üdvözlünk a pékségedben. Legnagyobb álmod valóra vált, megnyitottad a saját pékségedet, és készen állsz arra, hogy elárazd a várost friss péksüteményekkel. Ez csak a kezdet. Sok kemény munka vár ránk. Hírnevet építünk. Tapasztalatot szerzünk. Sok a felelősség, de ne aggódj. Jó van, gyerünk. PSD kontrollal megyünk. Nyilván, Google. Na. Mappa. Megyünk meg a mappát. Így fogod elkezdeni a munkádat mostantól. Három reggeli zsemle. Receptkönyvből tanítgat. Itt lesz minden receptünk. Jó. Na akkor tál. Akkor azt mondja, hogy nem is kell bele vajhe. Igen? Vagy kiszipolyozta. Szemetes. Hát én kidobtam. Most akkor újra ezt. Igen. Most megyünk szemeteshez. Jó. Ennyire nehéz volt egy egyszerű feladat nekem. Szóval. Tab. Aha. Vásároltunk, jó. Hamar kihozta. Na ebből 150 g. Akkor. Vízből 60 milli. Tejből is 60 milli.
Élesztőből 6 gram. És cukorból 3. Na, ez megvan. Ide. Turbózemód. El is megy mindjárt innen. Tűte. Hoppá, formázó deszka, az ez ugye? Gondolom. Na, zsemlék. Oké. Gyönyörű. Gyönyörű. Oké, gyönyörű. Jó. Ja, a tálcát fogjuk meg. Aha. Földön volt? Pff, nem számít. Ó, Jézusom. Jó, ez rosszabb, mint a Minecraftban az F3. Hát ez a mindjárt megvárjuk. Na, ez meg is lenne, ki is vettem ezeket a zsemléket. Ilyen. Láda. Jézus, hogy itt egy láda. Igen, tedd vissza a tálcát. Ide lehelyezzük. Elmegyünk, kiszállítjuk most ezeket a zsemléket. Azt a... Igen. Lesznek saját futárjaink, jó? Na, van fékezés. Minden van. Jézusom, GTA 1, vagy melyik az 2-1? Bocs, előzök. Jó. Jó. Oda. Gyönyörű. Gyorsan kivittük. Ez egyszerűen fenomenális volt. Na igen. Testre szabás. Jó. Elég ezt az első rendelésedet, ne felejtsd el, amit ma tanultál. Sok sikert. Új játék. Jó, $1000 van. Igen, elkezdünk egy új napot. 5 darab reggeli zsemle. Jó. Akkor kell nekünk a recept. Nem érdekel a leírás. Akkor elvel nagyobb kanál. Búzaliszt, ugye? Búzaliszt. Igen. $10 g élesztő és 5 g cukor. Na, ez meg is van. Akkor most megkeverjük. Az előbb nem itt volt. Jó hangos.
Ja, birtokolva. Azt hittem blokkolva. Jó. És az ott az időnk jobb fenn? Jó, ezeket gyors. Megformázzuk. Jézusom, mik ezek? Zsemlék, ugye? Gyönyörű. Gyönyör. Egy, kettő, három, négy, öt. Kell a tálca. Egy. És akkor mindjárt kész is vannak. Ez a semlez egy eléggé egyszerű dolog. De legalább nem nehéz. Jó. A speedrun. Sajnálom. Mi visszük ki, már ez a GTA-s dolog, ez nagyon jó. Ja jó, már azt hittem, hogy úgy kell menni. Bocs, én megyek. Van kézifékünk is. Aha. Nagyon jó. Ajaj. Nem figyeltem. Uptown híd. Nagyon jó. De. Fú, mennyi oszlop van. Most erre? Hangulatos utcák. Igen, ugye ez gépi fordítás ugye alapból. Szóval vannak benne angol szavak, de azért a nagy része az magyar. Hopp, Jézusom, beat the dough, fast and furious. Jézusom. $60? Miért? Mai jutalmak: aranykenyér, kovász és plusz 300 tálkapacitás. Jó. Nekem jó. Következő. De nem lehet egy nap több recept. Na, aranykenyeret kell csinálnunk. És még hozzá 2 darabot. Kell 1 kiló liszt. 400 milli víz. 200 milli tej. Élesztő. Cukor. Só. Ja, ott a só. Igen. Akkor ezt összekeverjük. ...30-50 másodperce, azt mondja a recept. Most feljebb vittem a fészkamot, hogy alattam lévő dolgokat láthassátok. De most ezzel, hogy mennyi fokon kell csinálni, hány percig, milyen a forma, hány másodpercig kell keverni, az most nem olyan érdekes. Mondjuk az alattam lévő dolgok se annyira, úgyhogy... És akkor kenyerek kellenek, ugye? Hosszú kenyér, bagár. Gondolom ez.
több ideig kell... De... Véletlen volt. Szóval ezt több ideig kell nyújtani. ...50-70 másodperc. Hopp, kész is lettek. De szép. Az illata is. Nagyon jó. Ez ennyi, ugye? Vigyük is ki. Városba mozgatás. Csillogó belváros. Hoppá. És drift, hoppá, nagyon jó, Tokyo Drift. Bocs! Na mindegy. Így, jó. Jézusom. Hagyományos vekni, ezüst vekni, gazda kenyere, teljes kiörlésű liszt, meg 300 tálkapacitás pluszba. Nagyon jó. Juhú. Nagyon. Na nyomjuk. Na végre. Nem lehet mind kettőt. Oké. Jaj, mást kellett volna, nem megint ezt az aranykanyér. Kanyér. Nagyon banger zene megy alatta. Közben itt várok, hogy kikeverődjön. Na, kész is. Előbb leállítjuk. Megformázzuk. Hopp! Legkompetitívabb játék, amivel életemben játszottam. Hát ez is mindjárt. Ilyen sok időt kenyér, hogy kész legyen. Pedig már barna. Press me! Boost! Ó! Jaj! Forró, forró, forró! Csoró, csoró, csoró! Brutális. És akkor ma már többet nem? Vagy ezt előbb ki kell vinnem és utána. Marad. Nem. Jó van akkor. Ennyi. Jó, hogy nem, lehet, hogy nem is viszik ki. Akkor mi megyünk a városba. Mi megyünk a városba. Düm. Igen. Itt egyenesen áthajtunk mindenen. Hopp. Egyébként jó, hamar készek ezek. Mindegy. Szóval hamar meg lehet csinálni a kenyereket, Jézusom. Easy. Háromszög zsemle, reggeli fánk, szódabikarbóbána. Szódabikarbóbánából csináljuk? Szódabikarbóbánából. Miből? Szódabikarbóbánából. Meg joghurt, kerekebb, osztó. Meg plusz 300 tálkapacitás. De nem akarok új napot, mert elég lett volna, nem? Akkor új nap. Ez messzebb kell vinni. Ez is kenyér, jó, én beknit akarok. Most már. Most már tényleg. Ez vízből áll az egész? Vagy mi?
Olyaj. Úgy. Jézusom, teljes kiörlésű. Az se ez az, ugye? Ez. Az már sok. Ez is sok. Így. Ebben már kovász is kell, úristen. Melyik a kovász? Hol van kovász? Melyik a kovász ezek között? Ja, itt van sourdough. Ja. Miért ilyen üvegben van? Oké. Okay. És akkor egy kevéske sót. Sok. Gyönyörű. Mi vagy te? Kerekebb osztó. Félig automata gép, amely négyzet, háromszög és kör alakú tésztát oszt és formáz. Vegyük meg! Nem mondod! Hát nekem nem jó a görgőm. Így be van szakadva. Tyúte. Dehogy túlkevert, hülye vagy? Összör romlott, mert túlkevert. Cseszek rá. Bírja. De ezt nem ilyen formába kell kijöntenie amúgy? Haló? Hát. Ott van. $10. De majd hát jó. Megnézzük milyen, ha túlkevert egy tészta, legalább. Ugye? Na mindegy is. Nem, vagy de? De. Ez ilyen kormány kéne ehhez. Most mi van? I need some help. Mi a gyász történik? Mert most... De még csak egy formát se mutat. Hogy hogyan is kéne. Ez kerekkenyér, de nem kerekkenyér, ez... Nem lehet újra kezdeni a napot? Nem? Egy kis köcsög.
Erre is rá kellett jönni. Most gondolod, azt hogyan veszem? Jó, már kinyújtom. Úgy. Látjátok, látjátok? Hát ugye az a kevés is hiányzik. De attól még, hogy túlkeverem, miért romlott valami. Hát megnézzük. Most van 25-ön, mondjuk 1, 2, 3, 4, 5. Ó. Megpresszeljük. Gyönyörű. Teszed le! Hogy? Gyerekek, szerintem majd egy fél óra már elég ebbe a játékból. Amúgy is ennyire terveztem, mondjuk. Még az első részben nem fogok úgy nagyon bagdosni, tudjátok. Itt mindig megakad. Itt mindig megakadott. Az első részben én csak annyit terveztem, hogy így megnézegetjük, hogy milyen. Aztán majd több vágás lesz benne, több nap, úgyhogy... Majd kaptok hosszabb videókat. De a szállítás ez nagyon tetszik. Hát... mínusz 135 dollár. Bábú zsemléje. Éva? Bábú kenyere. Szezámmag, meg tálkapacitás. Jó van, gyerekek. Ennyi. Kész. Úgyhogy bárkinek tetszett ez a videó, én annak örülök. Úgyhogy ez a videó így ennyi lenne. Többet nem bírom. Ez a Vekni kenyér, ez kivette belőlem a lelket is. Úgyhogy következő részben találkozunk, like, feliratkozás, a magyar nyelv, az már harmadjára elmondom, a leírásba lesz a link, úgyhogy én Miron voltam. Sziasztok! Csá!